hallottam, hogy új osztályt kapsz. Bizonyám, 30 lány. Ez aztán az öröm. 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás. Valami most kezdődik el, ez az, ami a véret fűti fel. 1000 fokra, hogy égjen, engedd, hogy ez a zene most benned éljen. Szóljon, dübörögjön a hangod. Mi a különbség a GDP és a GNP között? Ki mondja meg nekem? Én vagyok a falu rossza egyedül, csak nékem hegedül a vén cigány. Oliver, mit csinálsz? Add ide a kezembe. Valakitől megkaphattam a választ? Óra végén visszakapod. Hát, szerintem nem ez volt a kezemben. We don't have time for anything else, so let's play a game. Fussatok, bolondok! Kiről készül poszter, ma ő fog itt mindenkit leverni. Magáról mit híreszt el, légyel, hozd el, nem kéne mi. hanem emberek, Újra nyit a nyár, hát zárjon be a gyár, éljen a Balcsin, nincs több szabály. Álljon le a gép, nyaralni megy a nép, a munka ma sztrájkba lép. Újra nyit a nyár, hát zárjon be a gyár, minden... Az a helyzet, hogy most már hogy újabb lányok érkeztek az osztályba. Most már a helyzet tovább romlott, úgyhogy lassan tényleg az van, hogy kinő a mellem, ha bejövök az osztályba. Úgyhogy lassan egy melltartót kell néznünk majd. I'm sexy and I know it. Hú, csak egy álom volt. Nyári gyerekek a Balaton parton, Dunakanyarban a
keszegemet hajtom. Nyári gyerek vagyok, kacagok, nevetek. Amíg csillog a szemetek, maradjatok gyerekek. Nyári gyerekek a Balaton parton, Duna kanyarban a keszegemet hajtom. Előfordul, hogy az este kicsit meredek, lássam a kezetek.